Sziasztok! Én Boyer Bence vagyok, és ez a Parkour Otthon első része. Itt most parkourozni fogunk otthon, és meglátjuk, hogy is kerül ez az egész. Na, hát lássuk. Hát az első mutatványnak egy ilyen kongfajta változatot választottam, ezen a szekrényen fogom bemutatni, és lássuk, hogy is néz ki. Na hát, ez elég jól sikerült, és most lássuk a következőt. A következő mutatványnak egy ilyen fordulós fajta mutatványt választottam, amit ezeken fogok bemutatni. Hát lássuk. Oh! Oh! Na hát, ez is jól sikerült, és most lássuk az utolsó mutatványt. Az utolsó mutatványnak egy ilyen kongot választottam, ezen a ládán fogom bemutatni, és lássuk, hogy is néz ki. Na hát, ez a mutatvány is elég jól sikerült, mint láttátok, és hát ezzel be is fejezném a Parkour Otthon első részét. Hát remélem, hogy tetszett nektek ez a rész. Sziasztok!